Egy titokzatos vírus teljesen felforgatta az életemet. Kezdetben csak légúti tüneteket és lázat tapasztaltam, de hamarosan annyira legyengültem, hogy alig maradt erőm. Közben a férjem súlyosan megbetegedett, hetekig élet-halál között lebegett, és minden energiámat össze kellett szednem, hogy helytálljak mellette. A munkahelyi és családi terhek is egyre nőttek, míg végül a vírus újra felütötte a fejét. 2018. október végén mellkasi fájdalommal és folyadékgyülemmel kórházba kerültem, és bár daganatot nem találtak, áttétet feltételeztek. Fizikailag és lelkileg is teljesen kimerültem, hónapokig ágyhoz kötve maradtam. Végül egy magánorvos kimutatta a véremben az Epstein-Barr vírust. Ezzel párhuzamosan részt vettem dr. Angster Mária családállításán, ahol rátaláltam a betegségem lelki okaira. Az ő ajánlására kezdtem el a moraterápiát a Matt Diamondban. Az állapotfelmérés igazolta az Epstein-Barr vírus jelenlétét és annak szervi hatásait. Heti 2-szeri kezeléssel 10 hét alatt visszanyertem az egészségemet. Ez az én utam a morával, a betegségtől a gyógyulásig.